1944 végén az események alig követhető gyorsasággal lebegtek. A szovjetek nagy erejű támadása magyar területre hozta a háborút. Megszületett az előzetes fegyverszüneti szerződés. A sikertelen kiugrási kísérlet után kezdetét vette a nyilas rémuralom. A debreceni páncélos csatát követően lehetőség nyílt az új államrend kiépítésére. 1944. november 21-én a debreceni oratórium épületében a himnusz hangjával kezdte meg tevékenységét az ideiglenes nemzetgyűlés. A pártok képviselőiből álló testület megválasztotta a Dálnoki Miklós Béla vezette ideiglenes nemzeti kormányt. A Vörös János vezette honvédelmi minisztérium 5 főből állt. Mégis nagy feladatokat oldottak meg. Háborús körülmények között szervezték az új magyar államot és hadsereget. A szövetséges hatalmakkal kötött fegyverszüneti szerződés alapján Magyarország hadat üzent Németországnak, és vállalta 8 hadosztály felállítását és harcba vetését. Az új hadsereg felállításához toborzási felhívást bocsájtottak ki, és a hadifoglyok között megkezdődött önként jelentkezőkből a hadsereg szervezése. Eközben a szovjet hadsereg súlyos és tömeges atrocitásokat követett el. Napirenden voltak az erőszakoskodások, és civilek ezreit hurcolták kényszermunkára a Szovjetunióban. A fasizmus elleni harcra önként jelentkező, átállt magyar katonákból megalakult a budai önkéntes ezred, és azonnal bekapcsolódott a Budáért folyó harcokba. Az év elején alakult meg az első magyar vasútépítő ezred és a 3. vasútépítő dandár, amelyek gyors kiképzés után megkezdték határainkon innen és túl a hadműveletek sikerét szolgáló utánpótlási útvonalak újjáépítését. Márciusban megalakult a 6. és az 1. gyaloghadosztály, amelyek a 3. ukrán front csapatainak alárendeltségében ausztriai hadműveleti területre vonultak. Bevetésükre azonban már nem került sor. A háború után hazatértek az új magyar hadsereg határon túllévő katonai alakulatai, amelyek az itthon szerveződő egységekkel együtt az eddigiektől eltérő feladatokat kaptak. Bekapcsolódtak az ország újjáépítésébe. Ennek kapcsán végrehajtották Magyarország szárazföldi területeinek és vízi útjainak aknamentesítését, amelynek során a tűzszerészek közül közel félezren haltak hősi halált. Az újjászerveződött határőr alakulatok megkezdték határaink lezárását, és ennek során többször fogtak el menekülő német katonai csoportokat és csempészbandákat. Létrejött a műszaki hadosztály, majd a műszaki vezetési törzs. Az alárendelt műszaki alakulatok részt vettek valamennyi megrongált közepes és nagyméretű közúti és vasúti hídunk újjáépítésében. Bekapcsolódtak a vasútvonalak és közutak újjáépítésében. A híradó alakulatok megkezdték a távbeszélő vonalak helyreállítását. Minden katonai alakulat, szerv, intézmény és személy valamilyen formában köteles volt részt venni az ország újjáépítésében. Az eddig harcoló katonák építő katonákká váltak. A hadsereg fokozatosan színterévé vált az országban folyó politikai küzdelmeknek. A közvélemény és a koalíciós pártok egybehangzó követelése: demokratikus Magyarország, demokratikus hadsereg létrehozása. A hadseregre is kiterjesztették az igazolási és B-listázási eljárásokat. Ennek során igyekeztek kiszűrni a hadseregből a háborús bűnösöket és a reakciós elemeket, az úgynevezett korti tisztek többségét ilyennek tartották, akiket előbb-utóbb el kell távolítani a hadseregből. A demokrácia szellemében módosították a régi szabályzatokat.
Létrehozták a nevelőtiszti intézményt. Az intézmény a Honvédelmi Minisztérium kulturális és oktatási osztálya, illetve a politikai államtitkár alárendeltségében működött. A nevelőtiszt a parancsnok alárendeltje volt, de a nevelőmunkában nem. Feladata kül- és belpolitikai kérdések magyarázása, a személyi állomány nevelése, szociális gondoskodás és az úgynevezett reakciós jelenségek felszámolása. A párizsi békeszerződés aláírására 1947. február 10-én került sor. Az okmány szerint Magyarország jogosítva van arra, hogy a következőknél nem nagyobb fegyveres erőt tartson. Szárazföldi hadsereget, ideértve a határvédő csapatokat, a légelhárító és folyami flotilla személyzetét összesen 65 000 főnyi személyzettel. Légierőt 90 repülőgéppel, ideértve a tartalékokat, amelyekből legfeljebb 70 lehet harci repülőgép, összesen 5000 főnyi személyzettel. Magyarország nem tarthat vagy nem szerezhet meg olyan repülőgépet, amely belső bombahordozó berendezéssel ellátott, és elsősorban bombázógépnek van szerkesztve. A békeszerződés szerint Magyarország határait az 1938. január 1-i helyzet alapján állapították meg, és hazánkat $300 millió háborús jóvátétel fizetésére kötelezték. A szerződés életbe lépésével a Szövetséges Ellenőrző Bizottság beszüntette működését. A magyar hadsereg létszáma ekkor 14.219 fő volt, és légierővel nem rendelkezett. Így e tekintetben a békeszerződés nem jelentett azonnali korlátozást. A hadsereg magán viselte az egész országra jellemző vonásokat. Gyenge, csekély létszámú, rosszul felszerelt volt. Ugyanakkor érvényesültek a demokratikus sajátosságok kialakítására irányuló törekvések. Az 1948-as évvel gyökeres fordulat következett be a hadsereg fejlesztésében. Az év elején 20 000 fős a hadsereg, amelyben 3000 hivatásos tiszt szolgál. 1948-ra bekövetkezett a végleges szakítás a kialakult szövetségi rendszer tagállamai között, és ennek negatív következményeként a hidegháború bontakozott ki. Nyilvánvalóvá vált, hogy a jövőben növekedni fog a hadseregnek a társadalomban játszott szerepe. 1948-ban tehát a hadsereg olyan óriási fejlesztés előtt állt, amelynek végeredményeként létszáma 1952-re meghaladta a 200 000 főt. A Magyar Kommunista Párt központi vezetősége 1948. január 29-én létrehozta a katonai osztályt, és a katonai kérdésekben egyre inkább a párt és nem a kormány döntött. A fontosabb beosztások élére kommunista tábornokokat neveztek ki. Ekkor lett Szalvai Mihály vezérőrnagy a határőrség parancsnoka. Pálffy György altábornagy a honvédség felügyelője, és megalakult a kiképzési és nevelési csoportfőnökség Illy Gusztáv vezérőrnagy vezetésével. A párt katonai bizottsága határozatot hozott a hadsereg fejlesztésével kapcsolatos feladatokról, és arról, hogy 4-5 év alatt 70 000 főre növelik a hadsereg létszámát. A bizottság ülésén Sólyom László altábornagy, katonai főcsoportfőnök a következőket állapította meg. Az ország védelmi felkészültsége jóformán a semmivel egyenlő. A honvédség még béke feladatait sem tudja ellátni. A hatalmi viszonyok átrendeződtek. A kommunisták már nem akartak politikamentes hadsereget, de meg akarták szüntetni a koalíciós viszonyoknak megfelelő többpárti befolyás érvényesülését. Állást foglaltak a hadseregben működő pártszervezetek megszüntetése mellett, majd néhány hónappal később, érdekeiknek megfelelően visszaállították a hadseregben a Magyar Dolgozók Pártjának szerveit. Egyúttal elhatározták a nevelőtiszti intézmény átalakítását komisszárrendszerré. Veres Péter lemondott, és szeptember 9-én Farkas Mihályt, a Magyar Dolgozók Pártjának főtitkár helyettesét nevezték ki honvédelmi miniszterré. Megkezdődött a párt hadsereggé válás folyamata. A hadseregben már csak egy párt, a Magyar Dolgozók Pártja befolyása érvényesült. Miután a politikai hatalom átvétele megtörtént, megkezdődött a hadsereg technikai korszerűsítése.
és a személyi állománynak a megbízhatóság elve alapján történő növelése. 1948. júniusában Moszkvában egyezményt írtak alá a honvédség szovjet fegyverekkel való ellátásáról, de a hadsereg évvégén még mindig vegyes, szovjet, német és magyar gyártmányú fegyverekkel rendelkezett, amelyekhez még a lőszer utánpótlás sem volt biztosítva. Nehéz fegyverzettel alig, repülővel, harckocsikkal pedig egyáltalán nem rendelkezett. A Szovjetuniótól kapott háborús fegyverek jórészt leharcolt, használt állapotban voltak. A cári hadseregben 1895-ben rendszeresített Mosin Nagant ismétlő puskát úgy kaptuk meg, mint korszerű fegyvert. A folyamatosan érkező szovjet technikához a szervezést is módosították. A Pilis, majd a Pilis 2 hadrend szerint a hadsereg 2 gyaloghadosztályból, határőrségből, műszaki és légvédelmi alakulatokból és 4 tisztképző akadémiából állt. A magyar hadsereg szovjetesítésének további lépéseként bevezették a tanácsadó rendszert. Október 1-én Prokofjev vezérőrnaggyal az élén megérkezett a Honvédelmi Minisztériumba a tanácsadók első 8 fős csoportja. Ezzel egy időben megegyezés született a magyar tisztek Szovjetunióbeli továbbképzéséről, és arról, hogy a magyar hadseregben fokozatosan áttérnek a szovjet szabályzatokra, valamint, hogy 1952-ig a magyar hadsereget szovjet mintájú egyenruhába öltöztetik. 1949-re Magyarországon kiépült az úgynevezett proletár diktatúra rendszere, amelyet az augusztus 20-án elfogadott alkotmány szentesített. Napirendre került a néphadsereg kiépítése és a régi káderektől való teljes megtisztítása. A személyügy adatai szerint ekkor 2672 régi és 4116 új tiszt szolgált a hadseregben. A Honvéd Kossuth Akadémia, majd 8 fegyvernemi tisztiiskola rövidített kiképzési idő után tömegesen bocsájtotta ki a munkásparaszt származású fiatal tiszteket. Ezt egészítette ki, hogy katonai pályára irányítottak több mint 200 párt és állami funkcionáriust. Tanfolyamokat szerveztek, amelyek néhány hetes képzés után századosokat, főtiszteket bocsájtottak ki. Így érték el, hogy a régi tisztek tömeges elbocsájtása ellenére évvégére több mint 6000 tiszt szolgált a hadseregben, de köztük igen sokan még alapképzettséggel sem rendelkeztek. A tiszteknek csak 24%-a végzett középiskolát, és 11%-a egyetemet. E folyamat részét jelentette, hogy 1949. másodikor 19-én a nevelőtiszti intézmény helyett létrehozták a Honvéd politikai tiszti intézményt. Politikai tiszteket rendszeresítettek társparancsnoki beosztásban. Ez azt jelentette, hogy a politikai tisztek jóváhagyása nélkül a parancsnokok semmilyen kérdésben nem dönthettek. A honvédség gyorsított ütemű fejlesztéseként 1949. március 15-én kiadásra került a Klapka hadrend. Ez tartalmazta a páncélos hadosztály felállítását, fegyvernemi csapatok bővítését és kiképző táborok létrehozását. A magyar hadsereg légiereje kiegészült. Szeptember 9-10-én a kecskeméti repülőtérre szovjet harci és szállító repülőgépek érkeztek. 52 darab Jak-9P Vércse vadászgép, 50 darab Il-10-es párduc, valamint 4 darab Li-2-es Teve. A Szovjetunió valamennyi szövetségesére rákényszerítette, hogy erejükön felülfejlesszék haderejüket, ami egész Kelet- és Közép-Európára gazdaságilag súlyos következményekkel járt. A hidegháború szelleme éreztette hatását a belpolitikában is.
A polgári pártok kiszorultak a közéletből. Vezetőik ellen törvénytelen pereket indítottak. Idővel az ellenséget a Magyar Dolgozók Pártján belül keresték. Kivégezték Rajk Lászlót, és megkezdődtek a katonai törvényszéken a tábornoki perek. Egymást érték a letartóztatások és kivégzések. Az év közepéig politikai okok miatt eltávolították a tábornokok nagy részét, és többeket közülük ki is végeztek. Leszereltek 115 főtisztet és 110 beosztott tisztet, árulás, kémkedés, igaztalan vádjával. Már 1949. október 1-én kiadásra került a Petőfi hadrend, és ezzel kezdetét vette a nagyarányú hadseregfejlesztés második üteme. A korlátokat nem ismerő, erőltetett hadseregfejlesztés 1950-ben kapott igazán lendületet, és egyre kevésbé vették figyelembe az ország teherbíró képességét. A hadsereg az állandó szervezési változások állapotába került. Március 1-én kiadták a Rákóczi hadrendet, de november 1-én már a Kossuth hadrend van érvényben. Ennek tudható be, hogy a hadsereg létszáma május végén 65 000 fő, de az év végén már elérte a 115 000 főt. Gyors ütemben folyt a tisztek kiképzése. Október végéig 11 000 új tisztet képeztek ki. A lecsökkent tábornoki kar pótlására az év végéig új tábornokokat neveztek ki. A 24 fős tábornoki karból 8 fő, köztük a miniszter, nem rendelkezett katonai iskolai végzettséggel. 7 fő nem fejezte be a középiskolát, és 3-an csak elemi iskolába jártak. A legnagyobb szervezési intézkedés a Kossuth fedőnevet viselte. Ennek során felállították a 6. hadtestparancsnokságot és közvetlen alakulatot. Létrehoztak egy A és 3 B típusú hadosztályt. Megalakult a 11. gépesített hadtest, egy páncélos hadosztály és 2 rohamlövegező. Új alakulatokat kapott a tüzérség. Egy ágyús, egy aknavető és egy páncéltörő tüzérdandált. Megalakult egy kivonuló légvédelmi tüzérhadosztály. Gyors fejlődésnek indultak a repülő alakulatok, 2 repülő hadosztály alakult, ezen belül 2 vadász, egy csata és egy vegyes repülőezred. Létrehoztak egy műszaki és egy pontonos hídászdandárt, valamint híradó és vegyi harc egységeket. A létszámnövelés és korszerűsítés hatásfokát erősen rontotta, hogy évente 2-szer átszervezték a hadsereget, és ezzel szétzilálták az alig hogy összekovácsolódott alakulatokat. Az állandó áthelyezések rossz hatással voltak a hivatásos állomány családi körülményeire. Tömegesen bomlottak fel a családi, házastársi kötelékek, és romlott a fegyelmi helyzet. A negatív következményeket fokozták, hogy az alakulatok szovjet mintára évente több hónapra táborban voltak. ...1951-ben befejeződött a párthadsereggé válás folyamata. Június 1-én a minisztertanács rendeletet adott ki, amely a honvédség elnevezését Magyar Néphadseregre változtatta, és szeptember 29-ét a Néphadsereg napjává nyilvánította. A hadsereg vezetése már nem volt parlamenti ellenőrzés alatt, hanem a pártközpont irányítása alá került. A központi bizottság határozatai a hadseregre kötelezőkké váltak. A vezető káderek, parancsnokok kijelölése a párt hatáskörébe tartozott. Pártvezetés érvényesült a hadsereg közép- és alsó szintű vezetésében is. Teljes részleteiben kiépültek a hadsereg pártszervezetei. 1951. november 1-én a honvédelmi miniszter külön parancsot adott ki, amely a bajtárs megszólítás helyett az elvtárs megszólítás használatát tette kötelezővé. A hadsereg létszáma már messze túlhaladta a párizsi békeszerződésben engedélyezett 70 000 főt. Az ismert adatok szerint ekkor 120 000 főből, köztük 15 000 tisztből állt. A tiszteknek csupán 9%-a volt régi tiszt. A hadsereg szinte valamennyi vezetőposztjára új emberek kerültek.
A korabeli titkos jelentések azonban a hadsereg hadrafoghatóságát igen gyenge minősítéssel illették. Erre hivatkozva rendelték el valamennyi csapat riadóztatását, egyhetes téli táborozását, század és zászlóalj gyakorlatokat. A hadsereg hadrendjébe 2 lövész hadtest, 7 lövész hadosztály, egy harckocsi hadosztály, egy áttörő tüzérhadosztály, 2 légvédelmi tüzérhadosztály és egy vegyes repülőhadosztály tartozott. A csapatok azonban nem voltak teljesen feltöltve, ezért tovább növelték a létszámot. Ebben az évben a tiszti létszám növelésére már 20 szak- és fegyvernemi tiszti iskola működött. Ennek ellenére az eltávolítások következtében a hivatásos tiszti létszám mégsem növekedett, hanem jelentősen csökkent. 1951-ben végre megkezdődött a katonai táborok csökkentése. Az év végén 9 tábor végleges lebontását rendelték el, pedig nem a csökkentésük, hanem teljes felszámolásuk lett volna célszerű. Az ellenőrzések megállapították, hogy a katonai tábor életnek jellemzői voltak az orvvadászat, fertőző betegségek, italozás és önkényes eltávozások. A katonák rendfokozattól függetlenül elítélő véleménnyel voltak a táborozásról, és tagadták annak hasznosságát. Bírálták, mert a családi táborok bomlasztották az erkölcsöket, mert a miniszteri út szükségtelen és igen sok pénzbe került, de hasznossága nem volt kimutatható. Táborba rendeltek olyan intézményeket is, például tiszti iskolákat, amelyek normális működését a tábori körülmények kifejezetten akadályozták. 1954-ben a hadtárcsoportfőnökök jelentése szerint az ország területén szétszórva még 106 tábor volt. Soknak a közelében sem volt gyakorlótér vagy lőtér. A táborok egy része alacsony fekvésű helyen terült el, csatornázva nem volt. A feltárt hiányosságok, problémák, óriási költségkihatások még mindig nem bizonyultak elegendőnek a táborozás radikális megszüntetéséhez. 1952. január 1-ével a hadtápszolgálat főnökség felállította a korábbi hadtáp alakulatokból az első építő dandárt, amelynek létszáma elérte a 12 000 főt, de állománya nem tartozott a hadsereg rendszeresített létszámába. A dandár állományába tartozó honvédek 90-95%-a úgynevezett C-kategóriás, politikailag megbízhatatlan személyekből állt. Rajtuk kívül még 8 műszaki zászlóalj foglalkozott a magyar-jugoszláv határon az erődrendszer kiépítésével. Mind létszámát, mind struktúráját tekintve ebben az évben a legnagyobb a magyar néphadsereg. A lövészcsapatok állományába 3 hadtest tartozott összesen 10 hadosztály erővel. A páncélos csapatok szervezetéhez tartozott a teljesen feltöltött 11. gépesített hadtest és 2 önálló nehéz harckocsi rohamlövegezred. A repülőcsapatok állományába tartozott 2 vadászrepülő, egy csatarepülő és egy bombázó repülő hadosztály. Ezt az erőt egészítette ki egy önálló felderítő, egy önálló szállító repülőezred. A tüzér alakulatok egy áttörő tüzérhadosztályból egy ágyús, egy aknavető, 2 páncéltörő és egy sorozatvető dandárból álltak. Ide sorolható egy kivonuló légvédelmi tüzérhadosztály is. A honi légvédelem szervezetébe tartozott 4 légvédelmi tüzérhadosztály, 2 önálló légvédelmi vegyes tüzérhadosztály. A műszaki csapatok 2 műszaki, egy pontonos hidász és a hadihajós dandárokból álltak. Ez a szervezés már jelzi, hogy a hadsereg létszáma túlhaladta 200 000 főt, és költségvetése 1952-ben elérte a 11 milliárd forintot, ami az évi nemzeti jövedelem 22%-ának felelt meg. Az országra és a hadseregre egyaránt jellemzően az 1953-as év bonyolult és alapvető változásoktól terhes ösztöndő.
amelyben a pozitív változások megtorpantak. A hadsereg történetében jelentős esemény, hogy 1953. január 20-ától ismét bevezették az egyszemélyi parancsnoki rendszert. A miniszteri parancs ezt azzal indokolta, hogy a hadsereg parancsnoki káderei már megszerezték a kellő ismereteket, hogy a szakkérdések mellett a politikai jellegű összefüggésekben is jól eligazodjanak. A politikai tisztek, a volt társparancsnokok többségükben a parancsnok politikai helyetteseiként folytatták tevékenységüket. Ezzel azonban nem változott a hadsereg párt jellege. Nagy jelentőséggel bírt és a hadseregben változásokat követelt meg, hogy a nemzetközi helyzetben enyhülési folyamat kezdődött meg. Bár a két világrendszer fegyveres konfrontációja 1953-ban Koreában véget ért, de a hidegháború még nem. Egyre többen hangoztatták, hogy az imperialisták nem akarnak megtámadni bennünket, és elkerülhető egy harmadik világháború kirobbanása. A politikai vélemények formálódásában jelentős szerepe volt, hogy márciusban meghalt Sztálin. Ez a magyar belpolitikára is jelentős hatással volt. Moszkvába hívták Rákosit, megbírálták és felszólították, hogy adja át a miniszterelnöki posztot Nagy Imrének. A pártközponti bizottságának ülésén 1953. június 27-28-án sor került a párt politikai irányvonalának felülvizsgálatára. Itt megállapították, hogy a pártvezetőség elhanyagolta és háttérbe szorította a lakosság életszükségleteinek kielégítését, helytelen gazdaságpolitikája folytán csökkent a dolgozók életszínvonala. Ebben szerepet játszott a fegyveres erőknek a szükségesnél nagyobb méretű és gyorsabb ütemű fejlesztése. Rögzítették Farkas Mihály felelősségét, miszerint vezérkedés és nagyméretű személyi kultusz folyt a hadseregben is. A miniszteri posztra Farkas Mihály helyett az igen gyenge képességű Bata Istvánt, a korábbi vezérkari főnököt nevezték ki. Az új kormány határozatot hozott a haderő csökkentésére és a katonai kiadások lefaragására. A magyar néphadsereg létszámát 160 000 főben határozták meg. Ennek alapján kezdődött meg a hadseregcsökkentés első fázisa. Sor került hadseregünk történetének mindeddigi legnagyobb átszervezésére és létszámának nagyarányú csökkentésére. Az évi összesített adatok szerint 63 alakulat új helyőrségbe települt. A tisztikar 25%-a új beosztásba került. 3593 tisztet tartalékállományba helyeztek. Több mint 32 000 tiszthelyettest helyeztek nem tényleges viszonyba, leszereltek több mint 38 000 honvédet, 156 növendéket és a hadtáp alakulatoktól 4714 főt. A hivatásos állomány csökkentése jelentősen eltért a korábbi évektől, mert most az új munkásparaszt származású tisztek sorainak ritkítására került sor. November 15-én a hadsereg létszáma már csak 151 000 fő. A hadsereg létszámcsökkentéssel összefüggő átszervezése szeptember 1-én kezdődött meg. Ennek során megszüntették a magyar hadtörténet utolsó lovas csapatát, az első huszárezredet, valamint egy gépesített ezredet, egy közepes harckocsi ezredet, a 42. műszaki dandárt, egy szállítórepülő ezredet és egyéb csapatokat. Az első lövészhadosztályt és a 66. sorozatvető dandárt ezredekké szervezték vissza. Bővítették viszont a két vadászrepülő hadosztályt és felállították a második Rákóczi Ferenc nevét viselő katonai középiskolát. Nagy Imre kormánya megkísérelte helyreállítani a törvényességet. Megkezdték a koncepciós perek felülvizsgálatát, feloszlatták az internáló táborokat, a korábban származási politikai okok miatt kitelepítettek visszatérhettek eredeti lakóhelyükre. A pozitív változások mellett még erősen élt a hidegháborús szemlélet. Az év végéig felülvizsgálták az eddig végzett határvédelmi erőgyítési munkálatokat. Ezek szükségességét még nem kérdőjelezték meg. A vizsgálat súlyos hiányosságokat tárt fel. Az átgondolatlan tervek és a létesítmények telepítésére kijelölt, majd megépült körletek talajmechanikai vizsgálatok elhagyása miatt víz alá kerültek.
Ezért új terveket készítettek a létesítmények áthelyezésére és az elmaradt határvédelmi erődítési munkák pótlására, miután a korábbi tervnek csak 64%-át valósították meg. Az erődítési munkálatok végül is 1954. június 30-áig fejeződtek be. Ez ideig kiépítettek 137 zászlóaljnak megfelelő védelmi körletet és 774 km közlekedési árkot, számos vasbeton óvóhelyet, kiserődöt és tüzelőállást. Ez a semmivel sem igazolható munka a befektetett nagy mennyiségű anyag és energia mellett 1952. február 1-től több mint 6 milliárd forintba került. Az 1954-es év a további létszámcsökkentés időszaka. Ebben az évben újabb 2843 tisztet bocsájtottak el. A leszerelések és a gyakori átszervezések miatt a tisztek igénybevétele elérte a tűrés határát. A tiszti állomány 39%-át ismét más helyőrségbe helyezték át. A táborozásokat is tovább erőltették, és helyenként azok időtartamát is növelték. A munkaidő hajnaltól hajnalig tartott. A tiszti családok nagy többségét sújtotta a különélés. Egyre több vezetési hiba került a nyilvánosságra, és ennek következményeként megingott a hivatásos állományúaknak a vezetésbe vetett bizalma. A Központi Bizottság kénytelen volt megállapítani, hogy a személyi állományról való gondoskodás nem kielégítő, és sok a fegyelmezetlenség és a durvaság. Az országban és a hadseregben is folyt a személyi kultusz időszakában elkövetett hibák és bűnök jóvátétele. Folytak az előző évben megkezdődött rehabilitációk. Ezek üteme azonban egyre jobban lelassult. A párt vezetésében sokan voltak, akik ez ellen felléptek. A tömegpusztító fegyverek megjelenése és az ellenük való védelem megkövetelte a hadsereg technikai fejlesztését. Fokozták a hadsereg gépesítését. Továbbfejlesztették a páncélos erőket. A hadsereg színvonala azonban még messze elmaradt az élvonaltól. 1954-ben megkezdődött a gépkocsizó lövész hadosztályok szervezése és azok harcértékének növelése egy-egy nehéz harckocsi rohamlőveg ezredben. A harckocsi hadosztályokhoz lövészcsapatokat szerveztek. Az 54-es nagy Dunai árvíz idején a hadsereg 2600 fővel és 1300 gépjárművel vett részt a mentési és elhárítási munkákban. Ezen kívül 1500 katona vett részt az árvíz által sújtott sziget közben a termények betakarításában. Már a korábbi években megszokott ütemben és erőben a hadsereg részt vett a nyári mezőgazdasági munkában. Az állami gazdaságokban és a termelőszövetkezetekben 14.700 katona 450.079 munkanapot dolgozott. A szénbányászati termelés fokozására 7850 katonát küldtek bányamunkára. Ezeket a katonákat az október 1-én létrehozott budapesti bányászcsoport parancsnokság alárendeltségébe utalták, és törölték őket a magyar néphadsereg létszámáról. Ezek az alakulatok fegyverzettel nem rendelkeztek. 1954. december 11-én elkészült a Katonai Tanács jelentése a Magyar Dolgozók Pártja politikai bizottsága számára a hadsereg káderhelyzetéről. Folytatódott az előző évben megindult létszámcsökkentés. Július 1-én 29 000 tiszt szolgált a hadseregben, és közel 80%-uk munkásparaszt származású volt. Hibának tekintették, hogy a tiszteknek csak 65%-a párttag, és még mindig sokalták azok létszámát, akik a régi hadseregben is szolgáltak. Bár javultak az iskolázottság mutatói, de a tiszteknek még mindig csak 15%-a érettségizett. A katonaorvosok 40%-a kérte leszerelését anyagi okokra, és arra hivatkozva, hogy nincs lehetőségük a szakorvosi képesítés megszerzésére. A tartalékos tisztek száma elérte a 87 000-et. Ősszel újabb szervezési változásokat hajtottak végre. Ez a korábbi évekhez viszonyítva kisebb mozgást igényelt, de a hadsereg létszáma még mindig meghaladta a 152 000 főt.
Miközben állandóan azt hangsúlyozták, hogy az ember a legfőbb érték, 6500 tiszt nem rendelkezett lakással. Ez csak látszólag ellensúlyozta, hogy a hadsereg az országos kulturális és sportmozgalomból jelentősen kivette részét. A hadsereg központi művészegyüttes, a Honvéd Színház és a Honvéd Központi Sportegyesület határainkon túl is elismerést szerzett a hazának. Kialakult a megyei, járási, városi tisztiházak és a honvéd könyvtárak hálózata. A katonai egységek amatőr színjátszó, tánc és énekkarokat szerveztek. Évente sportversenyeket és vetélkedőket rendeztek. Az 1955-ös esztendőben a hadseregre a legnagyobb hatást a létszámcsökkentés harmadik üteme gyakorolta. Ez érzékenyen érintette a személyi állományt, fokozta a bizonytalanság érzését és egyúttal az elégedetlenséget. A feszültséget az sem csökkentette, hogy február 9-én az elnöki tanács törvényerejű rendeletben kiadta az első tiszti törvényt, amely szabályozta a hivatásos és tartalékos tiszti állomány szolgálatának rendjét. Egyre érezhetőbben romlott a hangulat, és ezt a hadsereg vezetése is érezte. Bata István vezérezredes, honvédelmi miniszter és Nógrádi Sándor altábornagy, politikai főcsoportfőnök zárt levélben fordult a hivatásos tiszti állományhoz, amelyben hangsúlyozták, hogy a belső rendet és fegyelmet veszély fenyegeti. Ősszel mégis további 20 000 fős létszámcsökkentést rendeltek el. Ennek során december 31-ig 3 hónap alatt majdnem 4000 tisztet szereltek le. A hadsereg létszáma 141.380 katona és 8751 polgári alkalmazott. A tisztek képzettségének színvonala javult a polgári és a katonai iskolai végzettség szerint is. Ezzel szemben a javulás alig volt észrevehető a fontosabb parancsnoki beosztásokban lévőknél, ahol 95%-nak érettséginél alacsonyabb polgári iskolai végzettsége volt. Az állomány létszámának megfelelően alakult a hadsereg kézi fegyverekkel való ellátottsága. Több mint 200 000 darab volt az alakulatok raktáraiban. Nehéz fegyverzetben is inkább a minőség, mint a mennyiség jelentett problémát. Még mindig szovjet mintájú a második világháború korszakának fegyvereivel rendelkeztünk. A légvédelem felkészületlenségét, az ország sebezhetőségét jelezte, hogy 1955. március 27-ről 28-ra virradó éjjel egy idegen repülőgép hatolt be a magyar légtérbe a Duna mentén egészen Sztálinvárosig, majd sértetlenül távozott. Ezért összevonták a légierő és a honi légvédelem vezető szerveit, és létrehozták az Országos Légvédelmi és Légierő Parancsnokságot, amelynek vezetésével Hazai Jenő vezérőrnagyot bízták meg. Átszervezték a honi légvédelmet. Budapest védelmére rendelték a 46. és 55. honi légvédelmi tüzérhadosztályokat, amelyek állományába összesen 54 üteg tartozott. Átszervezték a katonai közigazgatást. 1955. július 1-ével megszűntek a honvéd kerületi parancsnokságok, és átszervezéssel erősítették az alsófokú szerveket. Egy fővárosi, 22 kerületi, 136 járási és 19 városi kiegészítő parancsnokságot hoztak létre. Azonos erejű hadtestek kialakítására törekedtek, és ezért bonyolult szervezési manővereket hajtottak végre, amelynek során több mint 9000 tisztet helyeztek új beosztásba. A nyári munkák időszakában a katonák ismét bekapcsolódtak a mezőgazdasági munkába, de a korábbi évekhez viszonyítva 50%-kal csökkentett erővel. 1955 volt az utolsó esztendő, amikor nyári táborokba rendeltek katonai alakulatokat. A magyar hadseregre jelentősen kihatott, hogy 1955. május 14-én aláírták a Varsói Szerződést. Az Egyesített Fegyveres Erők parancsnoksága alá rendeltek 6 lövész, 2 gépesített, valamint 2 vadászrepülő hadosztályt. Belpolitikailag is kedvezőtlen helyzet alakult ki. Az ország vezetésében a dogmatikusok győzelmet arattak Nagy Imre felett. Április 14-én a Magyar Dolgozók Pártja központi vezetősége Nagy Imrét antimarxista pártellenes nézetei és frakciós tevékenysége miatt kizárta a politikai bizottságból és a központi vezetőségből. Néhány nappal később, április 18-án
Az országgyűlés felmentette a minisztertanács elnöki tisztéből, és december 3-án kizárták a pártból. A tények, a hangulati elemek jelezték, hogy az ország, a hadsereg a társadalmi robbanás irányába halad. Mindezt a vezetők nem érzékelték. Nem tettek semmit a társadalmi egyensúly helyreállításáért. 1956-ban 120 000 katona szolgált a hadseregben. A tisztek létszáma lecsökkent 24 000 főre, illetve 30 tábornokra. A leszerelt tisztek rossz hangulata, hadseregről alkotott negatív nézeteik, tapasztalataik az állományban lévők hangulatát is rontották. A tisztek arról beszéltek, hogy az igénybevétel és a sok távollét miatt nem ismerték gyermekeiket. A tiszti iskolát a civil életben nem ismerték el, így rakodómunkások lettek, szénlapátolásból, napszámból, újságkihordásból, segédmunkából szerzett pénzen tengődtek. Mindez azt jelentette, hogy nem csak a polgári életben, de a hadseregben is igen rossz volt a hangulat. Ez a fegyelmi helyzet lazulását eredményezte. A hadseregben elkészült az őszi szervezésre vonatkozó terv és intézkedés. Ez szerint alig volt olyan alakulat, amelyiket ne szerveztek volna át. A tervben felsorolt 401 alakulat, illetve intézmény közül 70-et megszüntetésre ítéltek. Az intézkedést egy hónap alatt, 1956. november 10-től december 15-ig kellett volna végrehajtani. Az őszi szervezés előkészítése és folyamatba helyezése mellett tovább folyt a hadsereg emberfeletti letelepítése. Műszaki alakulataink és a légierő bombázói küzdelmet folytattak a Jegesár ellen. Közben végezték a március 26-án megkezdett határzár felszámolást. A központi tisztiház adott otthont a Petőfi Kör vitafórumának. Egyre nagyobb tömegek ismerték fel a hadseregen belül és azon kívül a bel- és külpolitikánk ez ideig titokban tartott, elhomályosított hibáit, bűnét. Eltemették a koncepciós perek ártatlanul kivégzett áldozatait. Majd néhány nappal később, 12-én letartóztatták Farkas Mihályt. Október 22-re magas parancsnoki értekezletre rendelték a hadsereg a csapatok vezetőállományát. Így az átszervezés alatt mozgásban lévő csapatok vezető nélkül. Többek között ezért sem tudtak hatékonyan bekapcsolódni a következő napok eseményeibe.